Hello mindenkinek, reméltem, hogy sikerül hajat vágatnom, mire újra kamera elé ülök. Most már ez nem jött össze, de most nem is a frizurám, illetve annak hiánya lesz a fontos, hanem hogy a Paradox 2 új tartalmat jelentett be a Cities Skylines 2-höz. Ebben a videóban részletesen megnézzük, hogy mire is számíthatunk a Supply Chains és a Skyscrapers névre hallgató Content Creator Pack-ektől. Elmondom, hogy szerintem most hol tart a játék, valamint megpróbálunk arra is választ találni, hogy a Paradox és a Colossal Order szakítása után hová is fejlődhet tovább 2026-ban a városépítő játékok királya. Ebből az alkalomból pedig érdemes megragadni a pillanatot és beszélni arról is, hogy most hol áll a Cities Skylines 2, valamint milyen éve volt a játéknak. Hogyha az áruházi oldalára rákattintunk most a Cities Skylines 2-nek, akkor azt láthatjuk, hogy a legutóbbi értékelések 54%-on állnak, és minden értékelés 53%. Ez statisztikai szempontból nem számít szignifikáns különbségnek, tehát valamelyest jobb lett a játéknak az értékelése, de még messze nem az igazi. 2025 így mindenképpen csak egy közepes évnek mondható. Igaz, hogy most már legalább eljutottunk odáig, hogy akár órák hosszat is lehet játszani a játékkal, és nem akarunk visszamenni a Cities Skylines 1-re, amely továbbra is egy jó játék, de most már kezdjük felfedezni a Cities Skylines 2 előnyeit is. Hogyha megnézzük a legújabb DLC-jüknek, a Bridges and Portsnak az értékelését, akkor bizony ott is csak azt találjuk, hogy vegyes értékeléssel rendelkezik a játék, amelynek 2 oka is lehet. Egyrésztről, bár ez egy nagyon nagy csomag, és nagyon sok minden található benne, ám az árazása, a 20 euró, az még így is igencsak borsosnak számít, valamint igen meredek a tanulási görbéje is, ami azt jelenti, hogy nagyon sok mindenre kell rájönni, például hogyan építesz hidakat, hogyan tudod lerakni a különböző jachtokat, valamint hogyan tudsz olajat kinyerni a tengerből, illetve hogyan működik a halászat. Mindezeket a hétfői Cities Skylines tartalmaimban igyekszem neked bemutatni, részletesen magyarázatokkal, úgyhogy érdemes követni azokat a videókat is. Mindazonáltal nem mondhatjuk, hogy 2025 jó éve lett volna a Paradoxnak, illetve 2025. november 16-án a Colossal Orders-szel, mint ősfejlesztőjével a játéknak szakított, és innentől kezdve az Iceflake Studio fogja átvenni a stafétát, ők fogják majd fejleszteni a Cities Skylines 2-vel kapcsolatos DLC-ket. A Cities Skylines 2-vel kapcsolatos Content Creator Pack-eket ugyanakkor nem a Colossal Orders és nem az Iceflake Studio fogja fejleszteni, hanem ezeket a Paradoxsal együttműködésben levő modderek fogják nekünk prezentálni. 2 ilyet fogunk kapni, az egyik a Supply Chains Creator Pack, a másik pedig a Skyscraper. Itt meglehetősen szűkszavú intrót láthatunk, mutatnak belőle épületeket, de nem biztos, hogy igazából kiderül, hogy miről is szól ez a tartalom, úgyhogy ezt a videót pontosan azért készítettem, hogy megnézzük, hogy mi az, amire számíthatunk konkrétan a fejlesztői naplók alapján, és ezzel kapcsolatosan pedig elmondom a véleményemet is, hogy szerintem érdemes vagy nem érdemes-e ebbe beruházni, már amit előzetesen tudhatunk róla. Ugorjunk is fel akkor a Steam oldalára, mert úgy láttam, hogy itt lehet a legpontosabb információkat szerezni a leendő Content Creator Pack-ekről. Kezdjünk a Supply Chains, vagyis az ellátási láncok Content Creator Pack-kel. Ez a csomag 27 Signature Buildinget, azaz kiemelt épületet, valamint az épületeknek 9 darab fejlesztési lehetőséget, azaz toldalék épületet tartalmaz.
A készítők ígérete szerint a csomag hülyen visszaadja az ipari termelés fejlődését a szerény műhelyektől kezdve egészen a globális gyártókig, beleértve a hozzájuk kapcsolódó vállalati központokat is. A termelői piacoktól a kiskereskedelmi boltokig minden épület egy-egy lépést fog jelképezni a város ellátási supply láncába, végigkövetve az utat a nyersanyagtól a feldolgozó iparon át egészen addig, hogy a végső fogyasztó készhez kapja a termékeket. Maga a Creator Pack progresszív feloldási rendszert fog követni, vagyis ahogyan az ipar egyre több nyersanyagot dolgoz fel, a városunk új szintet ér el, így válnak elérhetővé az újabb és újabb signature buildingek. Először a feldolgozó, ipari, majd a kereskedelmi, végül a hozzájuk kapcsolódó irodák oldhatóak ki. Ezzel a csomaggal tehát nem csak új épületeket, hanem egyfajta logisztikai rendszer szemléletet is kaphatunk, hiszen az egyes gyárak, üzletek és irodák egymásra fognak épülni, minél több nyersanyagot dolgoz fel az ipar, annál több épületet oldhatunk fel, lesz benne helyi kereskedelem, például piacok és szaküzletek, később érkeznek a vállalati irodák, amelyek az ellátási láncok csúcspontjának tekinthetők. Összefoglalva és City Skylines egyes párhuzammal élve, a csomag hasonló elvet fog követni, mint a City Skylines egy Industries DLC-je és a Shopping Malls Content Creator Pack-je együttesen. Az Industries DLC-ből a speciális ipari épületek, a Shopping Malls Content Creator Pack-jéből pedig a Unique Buildingek kerülnek terítékre, bár itt a bevásárlóközpontok nem lesznek olyan hangsúlyosak, mint a kifejezetten erre fókuszáló CS1-es Creator Pack-ben. Ezek után akkor nézzük részletesen, hogy milyen épületekre számíthatunk. Itt összefoglaltam nektek fordítással együtt a 27 darab épületet, amelyet a Supply Chains kiegészítővel együtt fogunk kapni, illetve rögtön csoportosítottam is ezeket feldolgozóipar, kereskedelem, illetve irodák szempontjából. Ráközelítek a feldolgozóiparra. A fordítások nem mindenhol tökéletesek, de azért remélhetőleg érthetőek lesznek. Tehát van itt furnérlemezgyár, gabonamalom, állatfeldolgozó üzem, energiaital palackozó, sportöltözetgyár, ahol a sportruhákat fogják gyártani, nagyolvasztó acélmű, betonkeverőtelep, valamint a rakétának, nem tudom, hogy hányszor építettetek a City Skylines 2-ben rakétakilövő állomást, én összesen a 400 órám alatt egyetlen egyszer tettem ezt meg, de lesz rakéta üzemanyag finomító is. Az is látszik ebből a listából, hogy nagyon különböző korszakokból válogattak már a feldolgozó iparnál is, tehát van olyan épület, amely akár már a századfordulón is lehetett volna, ilyen a nagyolvasztó vagy az acélmű, és vannak olyan épületek, amelyek teljesen a modern vonalat viszik, sőt akár a jövőbe is mutathatnak, mint például ez a nano műanyag szintetizáló egység. Mindazonáltal ez a játék, ez nem egy Workers and Resources Soviet Republic, tehát az, hogy milyen termékeket gyártunk, annak igazából elsősorban a bevétel szempontjából lesz jelentősége, mert például, hogyha mondjuk a Szovjet Transport Tycoonban lennénk, akkor hogyha nem lenne beton keverő telepünk, akkor nem tudnánk betont gyártani, és az problémát okozhatna az építés szempontjából. Itt a City Skylines 2-ben ez nem lesz probléma, maximum ezeket a termékeket importálnunk kell, és akkor ez azt jelenti, hogy az további költséggel fog majd járni. Tehát nem kell arra gondolni, hogy ezáltal rögtön megváltozik az egész logisztikai lánc, illetve felborul a játék, hiszen ez a kiegészítő tartalom, ez használható csak az alapjátékkal, vagy akár a Bridges and Ports-os kiegészítővel együtt is. Nyilván, hogyha ennyi mindent tudunk termelni, akkor nagyon jó, hogyha van mellette egy jól működő masszív kikötőnk is, hogy el lehessen szállítani az árukat. Menjünk tovább, nézzük meg a kereskedelmi részt.
itt is látszik, hogy nagyon sokfajta iparágból válogattak, illetve nagyon sokfajta korszakból is. Tehát van itt régiségbolt, pékség és cukrászda, de itt szerepel a sportbár, a termelői piac. Szerintem ez egy nagyon jó épület lesz majd a vidékiesebb stílusú részekre. Lesz itt belső építészeti lakberendezési stúdió, televíziós gyártóstúdió, illetve állatkereskedelmi központ, ez gyakorlatilag az állattőzsdét fogja jelenteni, valamint ez a márka és életstílus központ, amit még nem tudom, hogy mi lesz, de izgalmasan hangzik, és bizonyára nagyon szépen is fog kinézni. És még ezen kívül vannak az irodák is, Palackupak iroda, az űrrakomány irányító iroda, illetve kicsit hagyományosabb irodák, az acélipari irodaház, valamint még további 2 irodát is kaphatunk ezzel a csomaggal. Ezek gondolom azért többségében inkább masszív felhőkarcolók lesznek, nagyobb mennyiségű dolgozó befogadására lesznek képesek, és nem mellesleg csinos bevételt fognak hozni. Például egy mostani városomban egy high density iroda önmagában termel 145 000 pénzt. Tehát az biztos, hogy ezekkel az épületekkel még tovább lehet majd növelni a feldolgozóiparból, a kereskedelemből, illetve az irodákból származó bevételt. Mindezek mellett pedig néhány épülethez további toldalék épületet is lehet választani, amely még jobban kiteljesíti ezt az élményt. Eredetileg pedig úgy gondoltam, hogy ez a tartalom már csütörtökön meg fog jelenni, de valami miatt aztán nem tettem föl, még nem éreztem késznek, nem volt meg a skyscraper-ös tartalom, és milyen jó, hogy így tettem, mert mire hazaértem, csütörtök este kijött egy részletesebb Dev Diary, amiből már sokkal többet tudhatunk meg az ellátási láncokról. Az ellátási láncok Content Creator Packet Buddy Dea neve fémjelzi, akit már ismerhetünk korábban, a dél-nyugat, vagyis a texasi, floridai típusú City Skylines 2 Region Packs-ről, valamint a különböző parkolókkal rendelkező utakról is. Ami viszont ennél sokkal érdekesebb, az a koncepció, hogy hogyan építette föl ezeket az ellátási láncokat. Itt láthatunk egy magyarázatot is rá, csak itt még nem látszik az, aminek látszania kéne, de mindjárt, hogyha lejjebb viszem, akkor látni is fogjátok. Tehát a Supply Chains Content Creator Pack a következőképpen fog fölépülni, lesznek a különböző gyárak, ezek egyedi signature buildingek lesznek azok a kereskedelmi egységek, amelyek a gyárak által előállított készterméket, azt föl fogják venni, értékesíteni fogják, egy idő után már többet kell értékesíteni, és ezért fejleszteni kell a különböző gyárakat, és végül a megfelelő marketing hátteret is meg kell teremteni, és erre fognak szolgálni a különböző irodák. Itt egy szemléletes példán keresztül végig is követi ezt az ellátási láncot, tehát van nekünk a gabona malmunk, amely a gabonából lisztet fog csinálni, a lisztből utána kenyeret, illetve cukrász süteményt fognak készíteni a pékség és cukrászda épületben, utána fejlesztenünk kell a gabonamalmot, hogy fejlettebb termékeket tudjon előállítani, és ez után pedig következhet a televíziós stúdió, amely majd a megfelelő marketing hátteret fogja az egésznek megteremteni. Így ezt mind a 9 alapvető termék esetében végig fogja játszani. 9x4 az ugye 36 lenne, de úgy lesz ez 27 plusz 9, hogy van a 27 alapépület, ezt látjuk az első, második, illetve negyedik oszlopban, és a különböző
gyáraknak a fejlettebb változatát, a fejlesztett változatát látjuk a harmadik oszlopban, tehát így minden szépen a helyére kerül, minden értelmet nyer, és az egész egy nagyon logikus ellátási láncá rendeződik össze, még akkor is, hogyha meglepő lehet az, hogy tévéstúdióval kell majd reklámozni a különböző gabonapelyheket, illetve cukrász süteményeket. De ezt mind a 9 alapvető nyersanyagnál megtehetjük, tehát sorrendben a már ismert nyersanyagok: fa, gabona, élőállat, zöldség, gyapot, olaj, ért, szén, illetve kő. Így azután igen érdekes lesz majd felfedezni ezeket az ellátási láncokat, illetve egyre újabb épületeket kioldani. Valószínűleg ezek az épületek egymásnak előfeltételei lesznek, tehát például nem lehet addig televíziós stúdiót építeni, amíg a pékséget, illetve cukrászdát meg nem építettük. Így ez szerintem elég izgalmasan hangzik, és elég hosszú távú szórakozást is fog ígérni. Elsőre azt mondtam volna, hogy nem must have kiegészítő ez a supply chains, de hogyha mindez jól fog működni, akkor egy teljesen új szintjét adhatja az iparnak és a kereskedelemnek, egyben segíthet a különböző ellátási láncok megértésében is, tehát akár tanítási célra is felhasználható lesz a City Skylines 2 ezen Content Creator Pack-je. Nézzük akkor ezek után a következő Content Creator Pack-et, amely a Skyscrapers névre hallgat, vagyis felhőkarcolókat fogunk kapni. De nem ám akármilyeneket, 15 darab felhőkarcolót, 2 darab egyedi szerviz, vagyis kiszolgáló épületet, 23 kísérőfejlesztést, vagyis toldaléképületet, és 3 darab propot, amely pedig a padokat fogja jelenteni. Ez a kiegészítő egyértelműen arra megy, hogy látványos legyen, még akkor is, hogyha a különböző kísérő épületek nagyon jó, hasznos funkciókat fognak adni ezekhez a monumentális létesítményekhez. A készítő Revo ígérete szerint akár 600 méteres magasságig is növelhetjük ezeket a felhőkarcolókat. Nyilván itt arról van szó, mivel signature buildingeket kell letenni, hogy a beépített toldalék épületek fogják 600 méteresre növeszteni ezeket a felhőkarcolókat. Ezek után nézzük meg a megnevezéseket. Csináltam egy csoportosítást azzal kapcsolatosan, hogy milyen földrészről származnak ezek a megnevezések. Hangsúlyoznám, hogy ezek az épületek nem valódiak, ahol találtam hasonlóságot az épület neve és feltételezhető jellege között, azt ott aláhúzással jelöltem. Az is nagyon látszik, hogy erőteljesen az észak-amerikai stílus képviselteti magát, kevésbé az ázsiai, illetve közepes mértékig az európai, valamint az others, vagyis az egyéb máshová nem sorolható épületek. Itt a név alapján próbáltam meg kitalálni, hogy vajon melyik földrészhez illeszthetőek ezek az épületek. Azt nem tudtam egyelőre megállapítani, hogy ezek vajon rezidentálok, kommerciálok vagy irodák, mind a háromból kapni fogunk majd. Vannak olyan nevek, amelyek lehet, hogy máshonnét ismerősek lehetnek, például Grandview Heights az van Amerikában, de egy kilátóhely, tehát nem felhőkarcoló, de valószínűleg ez ihlette a felhőkarcolónak a nevét. A Harston Yards az kísértetiesen hasonlít a Hudson Yardshoz, amely New Yorknak a legújabb negyedét jelenti, legújabb felépített negyedét a 7-es metró végállomásánál, tehát valószínűleg, hogy ott pedig egy New York-i típusú felhőkarcolót fogunk kapni. Nézzük ezután
a fejlesztési naplót, amely a tegnapi napon, vagyis 2025. december első napján jelent meg. A Skyscraper csomag készítője, Revő, akit korábban többek között a City Skylines Mid-Century Modern Content Creator Packjéből ismerhettünk. Nagyobb részt az inspiráció is ebből a korszakból, azaz az 1950-es és 1970-es közötti korszakból származik. A készítőjük ugyanakkor újra gondolta ezeket az égbetörő létesítményeket. A modern várostervezésben ugyanis egyre gyakoribb, hogy egy-egy ilyen monumentális épületet már több célra is használnak. A felhőkarcolókat így manapság már nem egyetlen funkcióra építik, inkább több célú komplexummá válnak. Átalakulásuk így megfelelő választ tud adni a gyorsuló urbanizációra, egyszer mint következménye a fenntarthatóságnak, valamint annak, hogy a városok hatékonyan akarják kihasználni a rendelkezésükre álló, sokszor igen szűkös területet. A City Skylines 2-ben a toldaléképületek miatt így már lehetséges az, hogy lakó-kereskedelmi, valamint akár rekreációs pihenő funkciókat egyetlen épületben ötvözzenek. Mindez igazán különleges közösségi hangulatot teremt, hiszen az emberek így egy helyen élnek, dolgoznak, kapcsolódnak, egymáshoz nagyon közel, akár egyetlen lakótömbön belül. A vertikális, azaz függőleges térhasználat pedig így a fenntarthatóságot is segíti, hiszen kevesebb városi területet foglal el, vagyis több zöld felület maradhat a városban. A felhőkarcolók csomag így összesen 17 különböző fizikai épületet tartalmaz, ezen kívül 23 fejlesztés érhető el majd az épületek csoportjához, amelyek további testre szabási lehetőségeket kínálnak. Ezek a fejlesztések 5 további épületet tartalmaznak, amelyek a főépület köré helyezhetők, és ami a legizgalmasabb, hogy 3 extra felhőkarcolót is, amelyek közvetlenül a főtelekre helyezhetők. A többi fejlesztés pedig az épület dizájnjának vagy funkciójának kiterjesztését fogja szolgálni. Ezek után pedig következik egy egészen részletes lista a felhőkarcolókról. Menjünk gyorsan végig ezen is. A Westmont Tower a legalacsonyabb irodai épület, nagyjából 105 méter magas, postaszolgáltatással, illetve rooftop étteremmel egészíthető ki. Az Arroyo Seco egy nemzetközi stílust képviselő irodai épület, amely 110 méter magas, körülötte pedig nagy zöld felület található, rendőrfőkapitánysággal felszerelhető, valamint süllyesztett parkolóval, illetve akár helikopter leszálló pályával is. A Bill Creek egy 120 méter magas lakóépület, amelyet föl lehet szerelni rendőrőrssel, hogyha a második épületet is megépítjük hozzá. Az Emerald Towers, vagyis a smaragd tornyok mixed residential, azaz vegyes komplexum, a földszinten kereskedelmi egységek találhatóak, míg a torony tetején lakóépületek 130 méter magasságú, és ez még általános iskolával is felszerelhető. A Seavers Building ismételten egy nemzetközi stílust képviselő irodaház, amely 150 méter magas elől és hátul, és nyitott közösségi terekkel, városháza fejlesztést lehet hozzáadni, és ez ugyanazokkal a hatásokkal fog járni, mint az alapjáték városháza épülete. A Docklands Tower ismételten egy mixed residential, amely már 150 méter magas, ez felszerelhető tűzoltó fő parancsnoksággal, valamint természetesen itt is ki lehet alakítani a helikopter leszálló pályáknak a rooftop részt.
A Longwires Tower a brutalizmus jegyében épül, gyakorlatilag elpusztíthatatlan. A készítő ígérete szerint ennek megfelelően pedig elektromos alállomás modult kaphat a föld feletti és föld alatti áram továbbításához egyaránt, valamint Telecom Towert is. Ezen kívül, mivel ez egy nagyon masszív épület, akár bunkerként is szolgálhat a katasztrófák esetére. A Coruna épület már egy 160 méteres irodaház, nagyon látványos, mert egy egész kampusz modult lehet belőle kifejleszteni, kutatásokra, fejlesztésekre, valamint hatékonyabbá teszi az elektronikai iparágat, mindeközben pedig még csökkenti a városnak a szemét termelését is. Nagyon izgalmasnak hangzik, és talán ez a leglátványosabb ezzel a rengeteg épülettel, nem a legszebb, de biztos, hogy a legkiterjedtebb. A Finanzturm egy olyan épület, amely a valóságban is létezik, Európa 80-as éveinek irodai csúcspontját idézi, 200 méter magas, csökkenteni fogja a kölcsönökkel kapcsolatos hitelnek a kamatát, valamint kiterjeszti az export és import lehetőségeinket, illetve növeli annak hatékonyságát. A Lighthouse Point egy 205 méter magas épület, komplexum, mert ez is 2 épületből áll, wellness centerrel lehet kiegészíteni, rekreációs rooftop, vagyis tetőkert modult kaphat, amely a városi jólétet fogja javítani. Ez a Wellness Center fejlesztés egy érdekes dolog, mert Wellness Center, ha jól emlékszem, nem volt a játékban, eddig csak uszoda, tehát lényegében ez egy újfajta épületnek is felfogható. A Grandview Heights a csomagnak a legnagyobb kiterjedésű komplexuma, több összekapcsolt toronnyal, kórházmodullal, valamint kísérő parkolóval is rendelkezik, ezen kívül pedig a járványok megelőzésére szolgáló toronnyal, valamint további helikopter leszálló pályákkal is felszerelhető. A Kensei Tower egy bevásárlóközpont, érdekes módon erről nem mutatnak külön képet, viszont ez egy kereskedelmi épület, amely több szintes, illetve több funkciójú középiskolával lehet felszerelni ezt az épületet. Az Aurum Spirál egy 340 méter magas iroda, épület, futurisztikus jellegével. A Hurston Yards megint egy rezidentál típusú épület, amely ugyanakkor a bevásárlóközpontnak is otthont ad, kilátó toronnyal, illetve kilátó hellyel, ez az Observation Deck felszerelhető, az importnak és az exportnak bónuszokat ad, illetve a hulladékkezeléssel kapcsolatosan is ad némi előnyt. A következő, ez a Terminal City Bank, egy 350 méter magas épület, ezt valószínűleg a közlekedés szerelmesei sokszor fogják megépíteni, mert nem csak, hogy egy pénzügyi központként fog szolgálni a belvárosban, hanem egy 4 vágányos metró megállóval is felszerelhető. Illetve itt van még a kereskedelemnek a nagy épülete, ez a csomag második legmagasabb épülete, a maga 546 méterével. Az 546 méter arra vonatkozik, hogy ennyivel lehet növelni, hogyha fejlesztéseket adunk hozzá, shopping mallal, azaz bevásárló központtal lehet fejleszteni, illetve különböző zöldtetős közösségi terekkel, valamint parkolóval is kibővíthető. És a legmagasabb épület végül a Silver Dragon, amely Kínának a legmagasabb épülete, ez az, ami 600 méterre is növelhető, főiskolai kampusz szerelhető fel rá, illetve ez egy nagyon izgalmas dolog, felszerelhető egy egyedi fejlesztéssel, ez a geotechnikai intézmény, amely
kiterjeszti mind a szén, mind pedig az olaj lelőhelyeket a városon belül. Valamint ez már csak a ráadás, 3 új típusú padot lehet találni, amely ki tudja teljesíteni ezt a belvárosi élményt, valamint természetesen máshová is lehelyezhető, lehet, hogy igen gyakran használni is fogjuk más helyzetekben is. A városépítős játékok világában ritkán érkezik egyszerre 2 olyan tartalomcsomag, amely ennyire képes kiteljesíteni a játékélményt, mint a Cities Skylines 2 új Content Creator Packje. A Supply Chain számomra azért izgalmas, mert végre kézzelfogható rendszert ad az ipari termelési láncok bővítéséhez. Nem csak új épületeket kapunk, hanem egy logikusan felépített ipari fejlődési ívet is, amely megmutatja, a városipara lehet fokozatosan, tudatosan növelhető, és nem kell rögtön gigagyárakat a térképre pakolni. A Skyscrapers ezzel szemben a látvány és a funkcionalitás elegye. Külön bónusz, hogy a felhőkarcolók több célúak, akár iskolát, kórházat, rendőrséget, éttermet vagy egyetemet is integrálhatunk egyetlen toronyba. A felfelé építkezés így nem csak látványos, hanem okos döntés is, hiszen egy épület több RCI igényt képes kiszolgálni. A jól működő város mindig az egyensúlyról szól, és ezek az új épületek pont ezt támogatják. Nem maga a létesítmény a lényeg, hanem a kombinációk, amelyekből a város valódi profitot kovácsolhat. Persze árnyoldalai is lehetnek az újdonságoknak. A túl sok multifunkcionális felhőkarcoló könnyen felboríthatja az érzékeny RCI keresletet, akár teljesen eltüntetve egyes zónák igényét. Több városomban már most is tapasztalom a közepes sűrűségű lakó- vagy irodaigény visszaesését. Technikai oldalon pedig a részletes, hatalmas épületek terhelhetik a szimulációt, ami optimalizálás nélkül komoly teljesítménygondokat okozhat, különösen a nagy metropoliszokban. Mindezek ellenére az összkép pozitív. Új, értelmes lehetőségeket kapunk az ipar fejlesztésére, és a felhőkarcolók végre nem csak díszletek, hanem valódi városi funkciókat hordozó hasznos elemek. Ez pedig 2026-ra is biztató jövőképet ad. A gyorsuló CCP és DLC kiadások, valamint az egyre finomodó játékmenet alapján jövőre talán tényleg a helyére kerülhet a városépítők királya. A Cities Skylines jelenéről és 2026-os kilátásairól pedig egy külön videóban fogok beszélni. Ha érdekel, érdemes feliratkozni és megnyomni a csengőt is, hogy ne maradj le a játék évvégi helyzetértékeléséről. És igen, időközben nem csak a hajamtól, hanem a csomagokkal kapcsolatos aggodalmaimtól is sikerült megszabadulni, hogyha pedig érdekel, hogyan koronázzák meg a Skyscrapers és a Supply Chain 2025-öt, akkor tarts velem, szerdán 17 órától élőben egy streamben fogjuk megnézni a csomaggal kapcsolatos újdonságokat, és természetesen építkezni is fogunk több városomban ezekkel az újdonságokkal. Várlak benneteket akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!